nhanh lên con. Trời nhẹ dâng lên cao, hồn tôi dường như bóng chim, vươn đôi cánh mềm lặng lẽ kiếm chỗ nào bình yên. Và dòng sông xanh kia nằm im như không muốn trôi, phơi màu áo rêu vội về đánh giấc trưa nghỉ ngơi. Dì dào ngón héo mây thở than qua muôn khóm cây, chợt nghe hững hờ mùa hạ lướt thướt qua tầm tay. Kìa vầng mây lang thang tìm bạn đời không dối gian, để cùng nhỏ to câu chuyện nắng mưa trần gian. Ta dòng trời phiêu lãng cuối trời, đời bọt bèo phù du kiếm người, dù qua bao nhiêu đắng. Egy dallal fogjuk köszönteni a szülőket, jó? Itt a bal nincs, táncolunk hozzá. Mi van? Bokázik a máttörő, billet forrott a mozsát, táncos talál a mozsát, akár részek mindenki, míg az örökben nyerti, fejjel újra kiadjuk, a gazdákat utáljuk, álljuk a kóráig, Nem azért jöttem, hogy Megyünk haza. Köszöntjük a szülőket. A farsang menete az lesz, most bemutatkoznak a gyerekek, hogy minek költöztek be, utána elmennek inni, mert olyan éhesek vagytok. Igen. Utána kezdődik a verseny, amiben szeretnének részt venni. Így. Álljatok ti is oda, fiúk, egyetek így. Menjünk. Én ott van csüssű sárkány. Igen, szia lányom, szia! Jó, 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 jó. mit kérsz? Fogod meg? Kérsz még valamit inni? Mit adja? Akkor figyelj! Rajt! Jobban üsd oda, hogy meglepedjen. Ez az! Ez az! Nem baj, ő a gyerünk, jó van, barát! Gyerünk, Linda, ne edd meg! Ez az Linda, jó van!
jártál le túl sokat? Pucolj! Megvárjuk Zsófit, és akkor jöhet még 4. Én jöhetek. Jöhet? Jó? Na, tegyétek rá szüleitek. Vissza, Gina, vissza. Jó, nem szabad elesni. Nagyon ügyes. Jó? Králika, ezt a csapatot erősíteni. Jó, figyelj! Azt mondja, 2 testrész, mézes kalács, sütőlapát. De ne jelentkezz, mondja. Mondjad, nem jelentkezünk, most be lehet kiabálni. Figyelj! Szalma, galja, tégla. 3 kis malács! Madame, Avar, muhar, a 7 törpikék, a 3 törpe. Figyelj! Sziasztok! Figyeljetek, mert ti is ismeritek ezt a... Azt mondja, hogy... Hol a csapa? Nem biztos, hogy mondom. Jaj, de jó! Bocs! Csámcsok! Hát az a te csapatod, álljál oda, hogy láss. Hegedű. Nem is hallják a szülők, hogy mit mondtok. A tücsök és a hangya. Azt mondja, hogy seprű, répa, vödör. A hóember. Jaj, nagyfülű. Nem lát. 3 kis. Igen, csak nem a 3, hanem a 7. Egy malac. A 7 kis malac. Nem. A 7 Duna. Na jó, na még van egy. Farkasok. Kopasz. Jó, és most vége, ezt már nem mondom. Ezeket nem mondom, számoljátok meg. 5, 6, 7, 8, menjetek egyenbe. 10, 11, 12, 13, 14. Jó, 14. Hát most figyelj, jössz. Pianka esett ki, nem figyelj. A tovább.
Károskodás immár elkezdődik. Lesz itt móka, kacsagás. Aki itt van, haza nem menjen. Aki nincs itt, az is megjelent. Nagyon jó. Jó. Na most nem megyünk körbe, csak énekelünk, jó? Körbe-körbe kiázik, csak egy medve hiányzik. Körbe-körbe kiázik, csak egy medve hiányzik. Vidd meg dörnyöt, amerre, nincsen neki jó kedve. Adhatnék meg hideg van, jó lesz benne a barlangban. Szegény medvét megfogták, táncolni tanították, de kedvetlen a tánca, direkt görög a lánca. Mackó, mackó, ugorjál, mackó, mackó, forogjál, tapsolj egyet, ugorj ki. Még mindig nem táncol. Mackó, mackó, ugorjál, mackó, mackó, forogjál, tapsolj egyet, ugorj ki. No, tánci, Bruno, tánci, mindenki kíváncsi, ne hozzá szégyenbe, mutass valamit. Járjál neked, könnyű táncol, lics, locs, kicsi bocs. No, csörgesd meg az ajráncot, járjon neked, könnyű táncol, lics, locs, kicsi bocs. Dani. Ez a jápom, ez, robbanálja, mint ez. Vidászában, jól vidász, de a másik meggajáz. Minek a medvének bunda, hiszen te Állalusza, ez a maga. Kicsi bocsa a hidegre, haragszanak, lefekszenek, elalszanak. A kis bocs már végén horkol, álmában a mézre gondol. csácsok hozzá egy kicsit, pedig hát ezt nem éri. Jön a busz, sem várok, semmi másra, csak a lányzászik, friss sárdásra. Kippen koppan, kippen dobban, noszakon legény vagy, járjak jobban. Sajoljatok meg, vége! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Vége! Holnap megígérjük, hogy fejfölnyalás. Ánh trăng vàng chưa tan, suối mơ màng nhịp nhàng, vài chiếc lá rơi đón đôi nhân tình. Đến nơi này mình ngồi ngắm sao đầy bầu trời và nói với nhau bao ước mơ lâu dài. Nhìn đàn chim khuya bay nhanh xuống núi gập ghềnh, vài làn mây trôi bay bay với gió rạt rào, và mình bên nhau cho nhau bờ môi